Tuonne kapcsolója? Figyelj ide. Igen, kapcsolója tudom. Kiből van kapcsoló, ugye? Igen. Jézusom. Na megint? Tegnap töltöttem föl. És ott kevered, mi micsoda? Hozzád belem ezt egyet? De nekem nincs. Adja, bármilyen fogalmazol. Most menjek ki kocsival. Van benne? Igen, azt mondta. Ki? Bigé? Az. Mondom. Aha, ez drága füles baj. Neked milyen fülhallgatód van? Nekem? Aha. Olyan, mint a kicsoda. Nehogy eltört bazdmeg, mert akkor itt fogsz dolgozni életed végéig baj. Olyan, mint a kicsoda, hogy a fiatal. És ti azt milyen fülese van? Fekete. Mesélj. A fekete, mint ez milyen színű van? Fekete, és neki itt sajkára, hogy nem. Igen, igen. Konkrétan a vadonodó pályagyírja van, de mindegy van. Mondjam, Új pályaja van már. fiatalnak egy fekete arany van itt kívül, egy nagy arany. Jó, hogy nem kivarrak vele kis taszkövekkel, nem? Nem. Bárány. Tudom. Csak egy arany van, azt tudom. Na, ez az. Szóval, Ruli, hol tartottuk? Mi legyen? Vagyom le? Ezt szeretnéd venni? Ki menjél? Most vettem tegnap. Hol? Kapcsolatban nekem a monitor. Erre kicsit? Az ilyen Figi. 3400 forint. Ester. Ja. Na? Komoly, mi? Semmi nincsen, Nem alatt semmit, így jobb. nem nincsen, meg a fülhallgatón sincsen semmi. Te vagy a diszkós, vagy én, bazzeg, hát te vagy a diszkós. De majd táncolj hozzá, hogy valami bazzeg, hogy nekem. Olyan, de kérdezze. Olyan, végül meg sem ott. Azt ilyen. Szereti neki. Hol szoktál amúgy zenélni, Ruli? Mi? Hol szoktál zenélni?
Nagyon játszottam, még ez az régen hallott. Hallgatózásonban játszottam még akkor, 2 helyen. A Partizánra meg a régi Nyújtában. Utána lettem rá lehetőség, hogy felmenjek haveromra. Haverom, meg én, hogy szeretném ezt volna rámenjünk. Mert meg voltunk hívva, kérdésében meg nem szólt nekünk, hogy kaphatok azt, hogy menjünk. És milyen zenéket játszottál? Készügyekben ellátom, nem magyarokkal. Értem. Sziasztok! DJ-bülöt, DJ-lejtőt ezzel. És itt a környéken játszol valahol? Kaptam egy lehetőséget. És hol? A lehetőségben láttam a lehetőséget. Péter nem tudja valami, hogy a biztonságot nem merül vállalni, biztonságot. Nem merül vállalni. De milyen biztonságot kell vállalni? Azt, hogy nekem bajom, esetleg. Hát és miért ezt a bajotok? Úgy érzem, hogy a húznál, hogy nem legyen a sankciót, hogy nem legyen a sankciót. Ugyan rámértek, hogy nem legyen akkor a aláírásfilmet, úgy posztolnak CD-re, papírra. Miért olyan híres, hogy aláírást kérnek poszterre meg CD-re? Ja. Volt olyan romunk, hogy rámértek aláírást kértek. Ki kérte az aláírást? Rámértek, hogy a gimsek. Hogy a gimsek. És hol játszottál akkor? Lehetőségben nem volt. Ja? Mégis nyújtottam. Már láthatom az egyetemen is. Voltam az egyetemen. És ki volt a barátod, akivel játszottál? DJ. Tóth Sándor. Úgy Tehát szóltam. és hogy iszonyat a zenétől is. Aztán most én maradtam meg otthon. De úgy hallottam, hogy Tiestóval is játszottál. Vagy nem? Nem, de az ilyen hatalmasak tehát a közszerűen, például, hogy a ismerősökkel. Egyetemen zenének, nem akkor itt én vagyok. Igen, hogy iszonyú majd. És mi lesz a visszavonul? Akkor hogy én leszállt a helyét. Úgy értem, hogy én maradtam meg abban a hatalmas körben, akik utána vannak, akik ismerlik is. Tehát, hogy beszélőket, akik nem ismerlik, akkor csak én vagyok helyette. Ahogy a kollégám is, hogy ő bizony úgy, ott a kollégám helyett, meg én vagyok helyette most már. És a névek helyette, hogy legazdolás, csak. Én maradtam meg. Senki más. Info.hu-ot már lehet. Info.hu-ot már lehet. Azt 100 helyet kell bérelni tőlem. Nézd! Hát mi, hogy ezt neki e-mailt tőlem? Wikiboy.hu-ra. Wikiboy.hu-ot. És? Megvan az meg? Megvan neki hozzá belépője minden. Hol? Hogy nincs fölrakva hozzá a helyre ráadni. Mert itt Ja, merjük számol, Wikiboy.hu. Aha. Hol van? Nem is tudod rá honnan? Nem mondtad, hogy mit nem.